Nagyon pillanat, Zárd itt invite vagyok. only-ra. Let's go. Igen. De tedd invite only-ra. Azonban. Miket küldött neked az áron? Miket küldtem neki? Miket küldött neked, mert ő is kérdi. Nem tudja. Ezt akkor nézd meg! Nézze meg talán, bazd meg! Micsoda? Anya? Riffin, hogy ignorál a saját anyád. Mit? Ezt már elmondta egy párszor nekem is, szóval nem kell felolvasni. Ez a szívecske. Hát de bassz meg, tényleg geci! Ennyire hülyék nem lehet meg! Még egy picit várjunk, mert még jobban át kell mondani. Mi az, ami felhílel engem, hogyha szarba vagyok? Protective Light, de nem felhílel, csak damage resistance-et ad. Ugyanaz. Hát nem. És az mire kell Void-ra? Köszönöm. Igen. Ó, oh, hogy a fő kurvája. A tiédet. Máté, egy valamit kérek tőled. Azokat a buzi healing nédeket használd, és leginkább Alexra, mert én életbe tudok maradni, ő viszont nehezen titánban. Jó, igen, oké, rendben. Én is alig maradok életben. Akkor bazd magad alá. Jó, szoktam én is, na. Retardált nem vagyok, csak pénzik. Jep, szakszolom a trakim, mert nincs hova ment. Tényleg van nála trakim? Oh, let's go. Katalizt van? Persze. Easy. Nekem ez nincs meg. Ez nice, ez tetszik. Aztán meg vagyok. Na akkor, hogy van? Szóval hatig várunk. És hat metórát lőjük. Invite only vagy? Mhm. Uh-huh. Hatnál kilőjük mind a kettőt, Alex felveszi, rálő a bossra trakival, elindul. Én befogja Alexet, kilövöd Alexet, én közben már ugye elkezdem stunolni, mert miután már lelőtt a bubit, én abban a szent pillanatban, ahogy te Alexot már kilövöd, én már az egyiket megfogtam, felveszem a második bogyót, bemegyek a középsőbe, idejövök a harmadikhoz, le van stunolva, és igazából ha téged vagy engem stunol le, akkor jaj, bazd meg! Akkor ki fogsz tudni lőni? Érted? De te akkor nem jöhetsz a közelembe. Igazából itt lehetsz a közelembe, csak a pont azt a mértéket tartsad, amíg, mit tudom én, téged befog, vagy nem. Tehát, hogy nice. Ne legyél úgy közvetlen mellettem. Meghalnék. Állj már meg, te búza. 4 2 1 1 4 1 4 Jó. 4 Alex megy 4-re, igen. Máté, én meg 1-re. És neked kell majd átvenni, miután le van stunolva. Na nézzük. 1 és 2 is, oh, nice. 2
3, 4, 5, 6, 6, 7, 8. Nice. Vedd fel, vedd fel, vedd fel, nem lesz jó, az túl korán lett kilőve. Vigyed. Nem, bazd meg! Hát a kurva élet! Adott... Nem tudod berakni? Vagy te hogy halsz meg? Én, úgyhogy még nem tudtam berakni, és a kapitány már agyonvert ott. De odaérszem úgy hamarabb végül? Persze, odaérek. Simán odaértem, már 7-nél ott voltam. Csak pontosan az történt velem, mint veled most. Amúgy mehet tovább. Ja. Azt lesz, amit, hogy én vagyok deaktiválva, és nem nekem kellett volna bevinni. Meg az, hogy 4-6. Olvasd le gyorsan a Gatibus felszerint, vagy megvesz eddig? Az meg az a baj, hogy... Hoppa, hoppa. Hoppa. Hoppa, itt nem bírom el a lőbiget. Nem bírom eltalálni, marad ezt a kurva eget. Valamiért nem jó, bazd meg, de miért nem jó ez a szar? Te mondod komolyan, hogy még a levegőből is kiszed ez a szar. Hogy volt már az a baj, amikor bazd meg elkezdte a izét, addigra a botyó, az már 3 vagy 4 másodpercnél volt, mikor még az első szar volt csak. Ja. Én azt akkor lövöm ki magamnál, amikor már a 6. meteor leért a földre, mert ugye összesen 8 van. És akkor lőjem én ki, amikor 7. van, szóval aha. Később. Igen. Neked pont a 7. kéne kilőni. Osz, már megint kezdődik, basszom ki. Igen, nekem is bassz, meg láttam, hogy konkrétan végig izé teleportált az. Nem veszi fel az ászlót. Ja, nekem se vette. Bungie, csinálj valamit. Nem van zsamú, se sem ennyi kvase. Mi most veszem fel? Ja. 3 és 2. 3, 2. Yes. Alex megy 3-asra, hát én megyek 2-esre. 3, te miért ugrottál le? Nem ugrott. What? Nem. Mesételtem. 1. Szóval 1, 2, 3, 4, 5, 6, Máté 7. What? Hú, nagyon messze voltatok tőle. Messze voltunk tőle, miért? Az enyém kiesett, már a bogyó kezembe volt ott téga, holtestem alatt. Igen, csak a Máté nem lőtte ki a másikat. Ó. Oh. Szóval azért a távolságot nem muszáj annyira bossztól tartanod, Máté, mert neked ott kell lenned akkor közvetlen a 7-nél, alatta. Vágom. Na jó. Ott voltam mellette. Mi? A grafis faszkésznek itt. Haló? Kösz. Zse. Ezt miért kell csinálni amúgy, bazd meg? Miért nem lehet normálisan játszani?
4, plusz csípészem, ez a szar 2. 1-2. Yes. Miért mindig ide jön? Anyád. És megint kiesett, 35-nek 24-et tettem bele. Vegyed, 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 vegyed. Nem dobja rám ezt a szart, a most. Máté? Vegyed. De felvettem. Nem vetted fel, bazd meg, de felvetted, geci, mi a fasz? És bőztem. Nem jó, nem. Máté, egyszerűen nem jó, geci, hát konkrétan nem értem, hogy miért lövött ki akkor azt a szart. Azt a hetesnél kell közvetlen kilőnöd, megint kurva korán lett kilőve. Akarod csinálni a suppressort? Tudod, hogy kell? Csak akkor nem tudod, bazd meg, mert neked van Divinity-d. Yep. Ja. És hogyha én vagyok a scanner? De szintén nem, mert neked van Divinity-d. Yep. Na, egyszerűen neked jó időbe kell kilőni, mert különben baszhatjuk az egészet. Vagy akkor csináljuk azt, hogy nem veszed. De amúgy nem értem, bazd meg. Tudom mit, kis előd, majd én kilövöm. Én kilövöm, fel is veszem, neked csak annyi dolgod lesz, hogy megleszed rólunk ezt a szart. Fel is veszed? Kilövöm és felveszem, igen. És mit tudom, nálad is? Igen. Oké. Okay. Hirtet rosszabb, baszki, de semmiből jelennek meg a mobok. Állnak. 3 5 3 Tehát jobb rakom. Menj hátrébb. Nem lősz semmit. Nem mit lőjek még bele, bazd meg. Jobb, én is belőttem, nem tudom. Geci, belövök 30.000-nek 24.000-et kiesik, bazd meg, utána belövök 8 milliót, azt nevesik ki. Faszom belőlem a szárba. Oké. Okay. Nálam meg te. Mind tudjuk, hogy így működik. Meglepődsz még rajta? Igen. Jó. Akkor engedd el, és inkább a izére koncentrálj. Azt mondja, hogy... 1-2. Jó. Hova megy?
5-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 5
a szart. Mert hogyha nem jössz ide, akkor nekünk legalább több felületünk van mozogni ezen a szart. Egy. Kettő. Három. Négy. Öt. Hat. Hogyan? Bárhova? Chill. Lőlek. Van, nagyon lassú. Nem, ja, my bad. De jó lenne, bazd meg. Nem mi az, így csak Mátéra kell vinni a másik bogyót. Te bogyóval még lassabban is mozogsz. Nálam meg túl sokáig van. És felmegy 10-re ez a szar. Ja, plusz nem is bírsz nagyot ugrani velem. Ja. És nem bírsz felugrani egy szétről. De próbáljuk még így, meg ennek jónak kell lennie. Nekem kell gyorsabban csinálnom. És így a Máté legalább ki fog tudni szedni. Nem, de... az a baj, hogy nem tudja bazd meg, nem tudja olyan gyorsan kilőni azt a szart, mert... De nem bírtam, hogy duplát ugrani, szóval hogyha leugrottál... De nem fogok leugrani, Máté, mert alulról is beaktiválja. Érted, mit mondok? Tehát meg tudom csinálni, csak geci gyorsan kell. És ez is full random, bassz meg. Három, négy. Gyere el onnan. Egy, kettő, három, négy, öt, hat. És majd vagyok. Jó. Mindjárt megvan. Jelen. És az utolsó... De hát akkor tőle Máté. Amúgy ilyenkor mehetnél vele. Bazd meg, nem is értem. Hát csak akkor megint az a baj, hogyha befog. Be is őt fogja le. Nálam van a bogyó. Akkor átveszed tőle. Arra a pillanatra, amíg kilövi. Amúgy. Tehát akkor végül is mi van, ha nem veszem én is egyből a bogyót, hanem várok. Amúgy? De nagyon nem fog már az agyam. De akkor is volt valami szar.
Nem. Amint lerakja a két bogyót, akkor igazából pont az a pár másodperc hiányzik aztánhoz, amíg ugye, mit tudom én, 5 másodperc, amíg a bogyó lent van a földön, mert te egyből veszed ugye azt a Igen, szart. igen, igen. Én, hogyha várnám, mit tudom én, kb. 5 másodpercet, akkor szerintem úgy le tudnám annyi idő alatt stunolni, plusz... te így is úgy is odaérsz. Ja. Mindegy, Máté, csináljuk azt, hogy kíséred Alexet úgy kb. Fél útig, és akkor majd én is fogok szólni, hogy én hogy állok a stunnal. Egyszerűen, amint kilőtted rólam a bubit, kiveszed a kezemből, lépsz vele párat, aztán majd visszaveszem én. Igen. Kettő, három. Mennyi? Izé, mert tornál van. 5. Most jön az 5. 6. Befogott. Kísér. Szóval mikor vagyok? Ő már aztán olyan, akkor teljesen jó, mert még 6-nál jár a kezvisz. Így lejön, lejár annyi idő alatt az anarki, bazd meg, pedig igen. Meg lett volna. De egy igazából csinálhatja Máté és a másik bogyót. Micsoda? Várjál, még egyszer. De csinálhatja Máté a másik bogyót. Ja, hogy még mindig ott van, hiába teszem be. Vagy ha én nem veszem fel, akkor ugye elsőnek így is engem fog befogni, pont még mielőtt felvenném a bogyót. Ő azt lelövi rólam, te meg addig tudod stunolni. Ó. Oh. Igazából most már más nem fogod be. De amúgy bazd meg, ez azért szar, mert most nézem Gleddet, ahogy ő csinálja, ő csak átrohan rajta, és az anarki ugye annyi idő alatt rámegy. De bazd meg, itt laggos szar, és nem fogja be, akkor nekem ott kell maradnom egy 2 másodpercig, mire bazd meg beadja. Jó. És pont az a pár másodperc hiányzik hozzá. És egyszerűen nem értem, hogy miért laggol ez a fos. Na mindegy. Beszéljük nem, ha Máté felveszi, akkor meg igazából nem kell anarchiznod, ugye akkor tudod bármi mással lőni. És akkor fixen ugye beadja. Igen, csak annyi idő alatt, hogyha Máté felveszi, akkor érted, én meg lesztanalom, deaktiválja Mátét, és beragadtunk oda. De most nem deaktivált, vagy na, nem rakott bubit senkire, miután engem kiszedett. Ha itt tényleg ki tudjuk a legvégén ellőni, akkor nem fog annyi bubit pakolni. Dehogy nem, hát utána volt pont azért rakna még egy bubit, miután én... Hát, most se tette, azért mondom, engem befogott a legelején, az csá. Ja, utána meg engem fogott be. Ja, befogott téged, ó? Igen. Shit. Nem, ezt amúgy igazából, ezt nekem kell gyorsabban csinálni, nem kell túl gondolni, igazából, hogyha le tudnám stunolni időben, úgyhogy végig tudok menni a bogyóval, akkor meg lenne. Vaja, ha bogyón belül vagy, akkor is ki tudod lőni, Máté? Igen, igen, akkor is ki tudja lőni. Akkor mi a gond? Hát, Máté felveszi a másik bogyót. Te lesztanolod szépen azt, amikor Máté befogja, besétálsz mellé a bubiba, kivetted a kezéből Máté, a bogyót. De ha Máté deaktiválja, akkor bemegyek hozzá a bubiba, és nem fogja tudni kilőni. Hát, mert lesztanoltam és deaktiválja. Hát de ez full random, érted? Ezt most nem tudunk arra alapozni sajnos. Hát, bajom, de hát látod, hogy így se jó, hogy még annyit ideig se tudunk.
Nem, mert mondom, nekem kell kibaszottul gyorsan megcsinálni, de amúgy megpróbáljuk, hogy kicseréljük, hogy ha átad, te jobb, le tudod gyorsabban szállni, vagy én nem tudom. De én nekem Ja, ez van, szokott nézzük meg. megoldani. Bedobok akkor egy emelhet. Még zászlót már vettem. Nem mindegy, egy próbakörnek jó lesz ez. Bemondom egy ezt, hogy csak próbakör. Amúgy meg fullbe raktam a trakit, de eddig egy darabot nem lőttem bele rá. Tényleg? Aha. A 89-es mobility bőven elég volt ahhoz, hogy időben odaérjek. Hát az oké, okay, de akkor te vissza tudnál jönni addig izélni. Átvenni mástól, vagy hát tőlünk a labdát. És akkor Mátének nem kéne felvenni, de és azt mondom, hogy Máté én nem így fog is úgy is odaértem. A probléma nem az volt, csak nem volt lesz tanulva, úgyhogy nem tudtam berakni. Ja. Helyre. Hatos, what the fuck? Mi? Ah, tehát. Hatos, négyes. Kettő, három, négy, öt. És beleállok ebbe a gecibe, azt nem mondod komolyan. De ami kurva, hamar ki lett lőve a bal oldal. Nem is értem be az én, még lövöm a mobjaimat, ez már itt van. Kéne nekem is mobilitét raktam. Ja. Átpakolok mindent akkor mobilitére. Ája, még nem, meg ki tudja, hogy nekem egyetlen megy gyorsabban. Lehet, hogy még szarabb. Egyébként csak nézzük meg. Egyes, kettes. Egy, kettő, három, négy, öt, hat. Megvan. Engem deaktivált. Mi volt? Egyes, kettes. Oh shit. Vedd el, ne, én ezt nem ér. Jó irányba indultam. Vedd el. De akkor ne menjen. Easy. Ja, mondom, deaktiváltam, Geti, azt nem tettem be. Hú. Hármas, hatos. Akkor idejön egy-kettőre. Jó, a kéne ér ez. Ui. Az a baj, hogy ezénél fog kijön. Ja, vagy beraktad, jó. Egy. Kettő. Három. Négy.
kurva Isten faszát! Na? Shit. Le tudod stanolni? Anarchival? Hát most azzal csináltam. Amúgy cseréljük már vissza egy pillanatra, hogy izé lehet, hogy nekem is csak a movement speed-en volt szar, mert most telepakoltam magam mobility-vel, meg minden szarral. Jó. Csak nézzük meg. Jó. És hogy csináltad amúgy izé? Felvetted? Belelőttem az elsőből az Amarhit, ugye? Az bedobta, utána gyorsan leszaradtam középre a bogyújér. Na, faszom. Bementél a középsőbe? Az... Ja, aztán besétáltam a középsőbe. Azon kb. Csak átfutottam, mert furra elfeledkeztem róla, hogy van egy delay az Anarhin, de hál' Istennek megadta. Úgyhogy utána besétáltam oda a másikhoz a rács alá, ugye? Ez jól odalőttem shotgunnal. Faszá. Szóval oda. Na jó, rakd akkor vissza a trakit, én meg izébe rakom. Már ez van nálam. Egyszerűen csak besétáltál és megadta. Jó. Mehetünk? Jep. Annyi, hogy ugye nem a sarkán futottam át, hanem úgy a teljesen a közepén, hogy minden több ideig legyek benne a karikába. Mondjuk most amúgy egész jól sikerült az előzőt. Hát jó, mert le lesz tanulva, bazd meg. És nem itt deaktiváltam. Ja. 3-4. Annyi, hogy aki deaktivál, annak mindenképpen meg kell jegyezni a izét. Tűnik az Anarchim amúgy, bazd meg, nem tudom, ez... Nem lesz leszánolva, mert eltűnt az Anarchim, bazd meg, egyszerűen nem értem. Mikor lövöd rá amúgy? Mert én amikor egyből felvillan kéken, rálövöm. Jaja, ha megállok az első bogyóba, rálövöm egyből azt a szart, aztán a futok is a bogyója. Igen, igen, én is. Hát, hogy még így is annyira kisebb lenne a movement speed-et. Ez faszom se tudja. Nem lehet, így is kisebb lenne annyival a movement speed-ed? Százas. Nem, az nem volt rajta az Anarchy már egyből az elsőnél. Ja, az gáz. Akkor nem tudom. A movement speed-el nem volt gond, mert százas mobility-n vagyok, meg izé van rajtam, transversív, szóval... Hopp, ez most csak unlucky volt, nem tudom, hogy hol lett, lehet, hogy ez. Pedig az nem tényleg kettőt lőttem rá, ha mindegy. Próbálgassuk, hát igazából rá kell jönnöm így nagyjából millisekundumokra az időzítésre, hogy hogy kell, aztán utána lesz jó. Na, jó. Igazából ezt meg csak úgy fogjuk tudni megcsinálni, hogy gyakoroljuk kurvosokat. Maza. Hajrá. Ready. Mert.
Elsétálnak a gránát. Oké. Imádom, hogy még mindig meglepődsz rajtam átok. De... Mi de? Felkúr. Hát, miért szerinted minket nem? Tudd, de nagyon vagyok a gravírtán. Fogom a csiporlatot konkrétan. Ahogy ezt a kúrogat ilyen bassza, 4-6. 4-6? Aha. Jó. Nem tudom, meghadba. Hát is. Az kell, hogy vigyázz, mert én is itt vagyok. Befogadta. Megvan. Nincs. Mi az, hogy nincs? Nincs offline. Középső nem lett meg. Szerintem ez már az a laggos delay-be az meg neked az a Márhin. De geci! Jó, átraktam magam downloadre, megpróbálom azzal. Azzal is talán egy másodperc időt tudok nyerni, hogyha oda dodzsolok hozzá, meg... Ha. Nem tudom. Oh, jó kurva anyját, lakos gecinek már tényleg, bazd meg. Sza. Ez kurva irritáló. Máté? Haló? Igen, haló. Ja, most csak lőttem is. Vágom. Kurva jó, szalad a drag is. Annyit látok, hogy lók ki a feje a földbe. Hogy ne takarkasd már fejedet, basszam, hogy lejárt. És amikor kapitány teleportál egyet, és akkor át rád baszol. De hát, kúva anyádat basszom szájba. 1-2. Megvan, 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 megvan. Máté, vedd el tőlem. Ki deaktivált? Én már bent van. Be is feladta. Akkor add át, Máté. Add át, Máté. 30 sekund. Jó, hagyj. Leugrasszál, kecsön? Nem, nyomjátok, 30 sekund vagyok már. Egy, kettő, három, négy, öt,
Jó. Azt mondja, hogy egy ötös van, és egy négyes. Lefogott. Az baj. Az igen. Ha miért fogod be? Ja, mert lejárt az a szal... Ó, geci. Keresni azt a joining garázuszpotot, ami nincsen, nagyon messze van Máté. Nincsen joining garázuszpot. Mehet? Mehet. Egy, kettő. Mint a gombáztival. Máté. És adogassuk át egymásnak, ne ragd még egyből be. Ide. Ötösen vagyok. Hét. Jó, ez. Vedd. 6, 7, 8. Jó, tedd. Tedd, tedd. Jó lesz. Hát ez igazából ilyen sajnos. Mik a nyerő számok? Nem tudom. Ja? Kettő, egy. Kérlek szépen, van egy kettesünk és egy ötösünk. Nem hozza fel a kéket, geci. Most hozta fel. Hallod, nem adta be az izét. Próbál meg felhúzni őt. Meg elsősorban a bogyót. Ne, ez laggolt. Hallod, olyan szinten laggolt, geci. Ezt ne... Ott váltam, bedobta az izét, lerakta az első bubit, ugye fel kellene villannia egyből kéken. Körülbelül 5 másodperccel később villant fel kéken, és nem tudtam stunolni. Ez már a lag, ezzel nem tudok mit csinálni, bazd meg. De nem értem, miért laggol ez a szar.
Nekem full kicsi a fehércsék rosterban. Hogy érted, hogy kicsi? Hát, hogy nekem mindegy is. konkrétan. Szar a neki. Nekem is feléig van. Na, most már legkisebb. Hagyjuk és próbáljuk, amikor jó lesz. Ja, az kéne. Ha elcseréljünk megint. Szerintem 7-kor van. Ah, de bazzeg nem, hát most nem tudok mit csinálni, geci. Hát nyilván csak meg akarom nézni, hogy nekem hogy működik ez az a másik geci, mert neked de ezek az elsőre nem dobja rá, már mondjuk tök mindegy, baszhatom, hogyha nem villan fel a kék per, akkor az de nem csak neked, a kék senki nem villan fel. Tehát... Igen, ja. Azért mondom. Tehát ott álltam benne. Vissza. Bedobta a bubit, lement az egész animáció, és itt álltam ennél a szarnál, így nézett lefelé. És hát, konkrétan már azt hittem, hogy beadtam, mert itt álltam több másodpercet, de nem bazd meg, bementem a középsőhöz, a középső se villant fel, bazd meg, és ott vártam még 2 másodpercet, akkor villant fel kékre a boss. ...506 a letöltésem, 21 a fel. 6-os pingem van. 29 a letöltés, 7 a feltöltés. Jó, nem, tehát ez nem hiszem, hogy a mi ízénk lenne. Tuti valami faszom szerver probléma van. De már tegnap voltam. Kompon is ilyen szar volt. Jani geci, hol van? Ója, oh, yeah, én nyertem 3-as ping. Nem kell. Most talán meg a fejt van. És ez mennyire közel volt, ó, mondod. Ne, ne kutyasz ki. Promised.
as compensation for your heroics. Cute, real funny, you say. I don't know. Doesn't feel real. Freedom. Why would you do this for us? Mi van, vagy világ, vagy nem tudom. Próbálgathatjuk meg. Ja. Nem értem, geci. Nem vettem észre, geci, hogy melyik takarik a bázom meg. Beriszkizték az, bazd meg, itt a Trim and Two-Face Tanix-nál, hogy Zed volt az operátor, felvette a bombát, és befogta őt. Úgyhogy nála volt a bomba. És mi van, ha deaktiválja, geci? Ezt nem értem. Lehet, hogy addig próbálgatták, amíg be nem adta. Nem hiszem, bazd meg, mert azért ez már nem az első alkalom. Befogja a csövit, kilövi, felveszi a bombát egyből. Ugye, oké, hogy a második veszi fel, csak olyan geci gyorsan leszánolja az meg, hogy nem rak második bubit. Nem értem, hogy tudja, de hát ezt nem tudom sajnos befolyásolni. Jó, szerintem ez lesz. Meg lehet azt csinálni, csak mivel lag van, ezért nem tudod. Megpróbálom dodge-al, de akkor Máté, neked kell venni a izét. A második bombát, ahogy az elején, jó? Jó. Megpróbálom geci gyorsan lesz tanulni. De
Nem volt baj, úgyhogy kétszer tett Bubit, mert én a Alexot kibírtam lőni, és magamat is. De hogyha nálad lesz a golyó, akkor nem fogsz tudni, nem fogod tudni Alexet kilőni. Vagyis hát ő, bocs, Alexet ki fogod tudni lőni, mert te csak utána veszed fel a bogyót, miután kilőtted Alexet, de... Mit akarok mondani? Amúgy nem kell várni, izé... 5-6-ig várnak, aztán egyből... Van, hogy egyből kilövik például az egyik bogyót. De amúgy simán jó volt az előző kör, csak lag volt. Szóval jó lesz ez, neki. Nem, jó lesz ez, nem. Minél hamarabb le kell szánolni, úgyhogy te veszed a bogyót. Az lenne a legjobb tényleg, hogyha úgy csinálnánk, és ez a stratégia, tehát nem kell túl bonyolítani, sehogy izé. Így kell csinálni. Te felveszed. Én nekem le kell szánolni. Annyi, hogy Jani, mindjárt jön. Geci gyorsan kell. Jó. Micsoda? Zsa. Zsa. Hoppá. Már látni van nálam. Mindegy. Nem baj. Nem csak használom a trakit. Azt a kurva, de mit hihettem. Állj már meg. Négy, kettő. Akkor ide fog jönni. Uh-huh. Azt mondom, várjunk egy a nem tudom, 4-ig, 5-ig, aztán lőjük le a picsába. De te még mindig hamarabb lövöd le, Alex. Yep. Mint Máté, te Sáron, te lövöd most? Nem, te lövöd. Oh, shit. Akkor én lövöm 5-nél, lő 4-nél. Alex az már lőheti 3-nál is tőlem. Végül is. 2. 3. 4. Veheted. 5. Én itt vagyok. 8. Kurva élet, itt vagyok. 9. Pedig betettem. Jó, menni fog. Szóval csak megint kurva korán leesett a tököm lába. Most rájkod? Aha, hát Alex McCall. De amúgy így jó, hogyha bejössz mellém bújban. De Máté, nem érted, hogy én azért jöttem be melléd, mert engem deaktivált. Ha téged deaktivál, akkor bemehetek mellé a bubiba, ha nem tudod kilőni, bazd meg. Mi ezen az érthetetlen? Melyik részed? Meg nem tudom, hanyatszóra fogod megkérdezni. De ezt nem, tehát ezt már többször elmondtam, hogy hiába megyek be melléd, ha téged deaktivál, akkor mind a ketten ott döglünk meg. Nem, még mindig nem világos. De... Akkor... Ja. Eddig is van szó, csak... Pumpa az egyen. Ja. Indítsad már. Három, négy. Hmm.
Ki deaktivált? Én, úgyhogy valaki vegye el. Ezt pedig nem kellett volna még betenni. Bár! Neked aztán meg a kékig bőven van időd a végéig. Tudunk várni azzal, hogy nem lőjük ki. Tök, egy-kettő amúgy. Húszak. Jó, ja, nem lőjük ki, csak az utcsónál azt csinál. Egyszer lett kilőve mind a kettő, nem volt delay a két bomba között. Hiába felvettem és rámrakta a bubit, addig a másik felrobbant. Máté. Akkor lőd csak ki amúgy a másik lábát, amikor látod, hogy a másik bogyom a késett. Igen. Kész. Mit csináltam? Nem. Nem. Te hamarabb kilőtted, mint én. Fúltam a drámpára egy kicsit. Kapa. Nagyobbat kapom, mint terveztem. Egy, három. Három. Jó, van, gyengítem a másik oldalt, neked ne lőj bele. Nagyon kilőve, nem tudom, mennyire járunk. Előtt ki te is most a téred. Nem akarod felvenni? Itt vagyok. Király. Engem be aktivált. Csak befogadtam úgy utána. De engem be aktivált. Mennyi volt? 1-3? 1-3, 1-3. Tehát is megbaszom magam, amit teszem be ezt a szartom, hogy az okádék. Kivenni be, az meg ki lehet, hogy felszak a halad. Befele be, az meg fél óra, amiről beteszi. Nem, majd legalább ki is veheted. Igen, megvan. 5-6. Megint engem beaktivált.
Hú, keci, ne répeljetek már. Mennyi volt? 6. 5-6. Damage. Yes. Rak be izét, hogyha deaktivált. Igen, beraktam. Na gyerünk, van fész. Kb. Láttam. Most, hogy merül fel az a kérdés, hogy mit csinálnak a többiek, de mit csinál akkor? Amúgy ekkorát szoktunk, majdnem. Na jó, azt mondja, hogy van egy hatosunk, és egy kettes. Fog menni. Van mob valahol? Mert majd finiselek neked. Adjon meg, vettem fel. De majd kérem, hogy. Jó, finiselek. Kettőre meg. Megyek. Még egyszer? Kettőre megyek, és te a hatosra. Hatosra. Te a hatosra. De kiska hangod nekem. Hatos. Hú, már hallottam. Lőhet el is amúgy a legszatiédet. Deaktiváltam, és befogott. Azt lőhetjük, bazd meg! Oh! Mi? Mi a faszér? Ennél gyorsabban már nem tudom, bazd meg! Vagy nincs üvegben. Jó, kellemetlen. Alexet kilövöd, egyből veszed a bombát? Igen. Faszomat már, mi geci van ezzel a szarral? Hazd meg, a bombával végig sétál alatt, hogy megvan annyi idő alatt. Nem dob nekik másik bubit. Miért nem dob másik bubit? Na, egy kicsit. Traininggel ezzel 5 másodpercet lehetne nyerni, de hát az kiküszöbölhető. És akkor nem kell hegyet sem mászni.
Hát sőt, még Training Allies után fekete képernyő is van, szóval kb. Ugyanannyi idő lenne. Nem tudom, milyen faszon amúgy. Figyelj! Na. Beküldek kötelező olvasmányt a csoportba. Sok sikert az olvasáshoz mindenkinek. Én elmegyek cigizni. Most beküldted szerintem azt, amit olvastam, ha már így mondod, az a 20 000 soros leírás. Micsoda? Volt most beküldted olyan ezt a 20 000 soros leírás. Igen, ezt olvastam. Boss doesn't doom anyone after he stand. If it only happens when you stun the boss at the same moment as his animation started for the doom, then it's already too late to stun him and he will doom someone after the stun. Ja, hogy 3 másodpercet van belelőni az anarchit és átszaladni a 3 karikán. Igen, szerintem ezt mondom, és érted, van, hogy be se adja. Nem lenne ez a baj, igazából nem laggó, hanem akkor legalább beadná, érted? De át tudok menni, mert kibaszott izén vagyok Dunbladen, de nem adja be. Miért cégizek?
Aha, szóval konkrétan amit az áron beküldött, abba is az RNG az ott van. Yep. A probléma az, hogy kezd gyorsan le kell tanulni. És akkor téged nem fog bepupizni. De amúgy ez simán megy, csak nyilván laggol. Amíg cigizik, próbálzuk csak meg. Hogy dob a második olyan genyú búbit. Ja, megpróbálom leszupresszálni. Ha? Annyi jó, hogyha valamilyen okból kifolyólag életben maradna, akkor az erdődről lőd le róla a búbit. Ugye akkor nem fog másodikat dobni. Mert hogyha rajta marad a bubi, akkor dob másodikat. Nem, akkor nem dob másodikat, ha rajta marad. Mondom, hogy ezt az erdőd lerúlom majd mielőtt felveszed azt a szart. De szerintem nem rá fogja dobni. De mert rajta nem lesz bát. Gyengítem úgy, hogy ne lőj bele. Azt nem tudom. Jól, amúgy lőjük őket. Baloldali fedd majd fel először. Na hát így nem fogja befogni. Pont akkor halt meg ugye, elfelejtettem a kurva meteort. Visszaér, aztán próbálom még egyszer. Mert kapok Charge with Light-ot a saját bóimból. Ez az volt, amire gondolod? Igen. Nem hallottam, mit mondtál. Hogy miért kapok Charge with Light-ot a bújimból? Meggondolom, ezért... nem tudom. Nézd, egy buzi. Kettőt is látok. Én is. Ó, oh. Best timing zászló. Állj már meg, geci.
Nem jönnek a mobjaim. Itt vagyok. Ja. Hát az a baj, nem tudom, hogy konzolon hoztál valaki, de olyat kéne nézni, hogy konzolon csinálták meg, mert ha az, hogy PC-set nézzünk, az így. Mind szép és jó. Mit akartam? A Supressort, hogy próbáljam meg. Bo. Big badaboom. Jani jól itt ért hétre. Ja, és 418-kor azt mondta, hogy pillanat. Hallo? Hm? Hm? Hát jön egy pár. Már egy picit. Most egy konzolos izét nézek, de ezek úgy csinálják, hogy mert itt kevés esélytelen, hogy 3 másodperc alatt tudja végig menjél. Annyira nem. Amit az Anarchit mikor lőtt bele? Amikor felvillan kéken, vagy még előtte? Amikor felvillan kéken, mert ha csináltam úgy is, hogy belőttem előtte, de akkor meg nem regisztrálja be egyáltalán az izéket. Most. Tehát akkor olyan, mintha el is tűnne róla egyből. Mert a csávó azt írta, hogy ugye amikor dobja ezt a voidos szart rád, amikor így felemeli a kezét, már akkor bele kell lőni. Igen, de ő 3 másodperc alatt végiglövi. Én, hogyha az elején lövöm bele, és mire végigérek, addigra eltűnik az utolsó, mire odajönnek az utolsóra. Ja, ezt akartam próbálni. Addigra eltűnik. Próbáltam már, nem lehet annyira gyorsan. Ezek, akik konzolon most hold néztem, my beer. Úgy csinálták a damage phase-et. Úgy jutottak el damage phase-ig, hogy a szupresszor az hát sietett, oké, csak mi kettőből kétszer befogta az operátort, és nem az deaktiválta, szóval ez full RNG volt. Hm. Hát akkor az ki tudja hány évig próbálta. Ja, hát ez az. És nem vártak a izével, a meteorral semmit, egyből kilőtték a izéket. Ahogy nem kell vele várni. Jó. Attól függetlenül a másodikat csak akkor lehet kilőni, amikor az első kiesett. Igen.
Hát igazából akkor ennyit tudunk csinálni, hogy addig próbáljuk, amíg tényleg nekünk is össze nem jön így. De idegesítő lesz, amikor a És csukrészekbe lesz ilyen. két damage phase-ből le kell, hogy hozzuk. Ez kellemetlen lesz. Valóban. Váltogatod a shotit, vagy egy shotival lőd végig? Váltogatom. De nem makrózok. És gyorsabb? Hát 1 millió 4-et küldtél, 1 millió 8-at. Hát, ja. Én meg 500 ezeret. Jó, az definitív. Na, let me try this shit. Várj egy pillanatot, please. Várj, várj. Mondjuk összetem már csak holnap, mert spaghetti pedig fáradt vagyok. Ez a csávó nem váltogatja, viszont nem tudom, majd azért kíváncsi lennék egy damage-re tőlük. És két fészből lehozzák. Ja, itt kérdezés, hogy how can you avoid the operator deactivate? You can't, it's RNG. Kellemetlen. Ja, hát konzolon nem fogod tudni. Igazából akkor ennyi válasz kérdésünkre, kész. Addig kell próbálni, amíg... Fasza. Akkor viszont... Akkor ebben nem fogunk rendszert csinálni. Miből? Hát abból, hogy ezt hárman csináljuk. Ja, hát hülye vagy, bazd meg, ezt egyszer megcsináljuk, ezt igen. Viszontlátás. Nem kell traki se, minden damage-re kell. Igen, igen. Na, én sem azt mondom, beírjuk bőven a nélkül is. Yep. És ha ezért, hogy csinálják a deaktiváló tudszat, beteszik, vagy levájpolnak? Ezt akarom megnézni, amikor ő deaktiválja. Igen, itt ő deaktiválja, pont berakta. Berakja az augmentet. Igazából elég két rez akkor hozzá, nem? Mert három. Hogyha ki... Hát... Ha három ja, hát ha két, ha két hát körbe ha csináljuk, két... akkor kettő. Igen, lehal a csávú. Hát csak akkor igazából... az még egy RNG, még így pluszva. Micsoda? A lehalás. Na most, hát meghal Máté, felkelted. Meghalsz te, felkeltelek. Meghal Máté, nincs revive-uk. Várjál még egyszer, tehát... Első körben deaktiválja Mátét, leugrik, te felkelted. Mátét, hogyha Mátét deaktiválja, már alapból vibe az egész. Jó. Deaktivál téged, meghalsz, felkeltelek. Deaktivál engem, meghalok, Máté felkelt. Igen, ennyi. De aktivál téged, meghalsz, nincs riváljuk. Nem fog tudni, tehát igazából két halás elég.
Hát, ha két körben le tudjuk hozni, akkor igen. De alapból, hogyha ugye három körből akarnánk lehozni, muszáj két körből lehoznunk. Mert a harmadiknál még nagyobb az esélye, hogy a Mátét fogja deaktiválni. De, ja. Igazából akkor így megvan. Hát jó, akkor ennyi. Tehát ezt addig kell próbálni, amíg nem jön össze. Borulja. Párszor megpróbálhatjuk most. Legalább damage-ig jussunk el. Jaj. Egy-két-három próbát adok, aztán megyek, alszok el játék közben, csak azt veszem észre, hogy csukva a szemem. Igazából a második deaktiválásnál, amikor ugye damage-re mennénk, ott deaktiválhatja Mátét. Ott már nyugodtam. Vagy várjál? Nem, deaktiválhatja. Nem. De hát nem. Hát ott ugyanúgy fog második bubit lerakni. Ja, azt hittem, hogy már amikor damage. Ó, oh, jó van. Tehát akkor négyből egyszer se deaktiválhatja Mátét. Az gáz. Hússs, bassz meg. Az gáz. Hí, bassz meg. Az gáz. Az kurva nagy gáz. Ez egy repressztet a problémákkal küzd. A negyed órája elmes lozira. Yep, szkenner berakja. Deaktiválja őt. Lehal. Berakja és lehal. A többi oda megy, felhúzza. Ne. Hallottad, Máté? Nehogy hallottad. Nem, most jöttem vissza. Nem lesz rá mód, nem fogunk tudni olyan gyorsan megcsinálni a második bubit, ne rakja. Hát maximum PS5-ön tudnám megcsinálni. Hát akkor várunk addig. Nem, igazából meg tudjuk csinálni. Csak négy alkalomból négyszer nem deaktiválhat téged. Ha akár csak egyszer deaktivál... Akkor vagy. Akkor vagy. Illetve nem, egyszer deaktiválhat. Nem, mert akkor le fog járni a bomba. Ójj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 
bubin belül. A labda 10 másodperc. Nem, a radiation 10 másodperc. A vagy bubi nem, a az radiation, ha meghaltál. A radiation tehát esetleg. Eltűnik a bobi, kidobod a bombát magadhoz, meg felvisszük és bevisszük. Akkor viszont egy revive-unk elmegy. Hát kétszer megcsinálhatjuk, hogy kétszer vagy akkor tényleg csináljuk azt, hogy ja, kétszer revive-olunk, és ha mi járunk le, akkor már csak betesszük és kicsit húzzuk az időt, hogy ki tudjuk venni. Ja, amúgy az is jogos. Igazából el tudjuk húzni az időt addig. Persze. Hogy akkor neked nem kell lehalni. És akkor igazából kétszer megmarad nem, a revive. Kétszer nem szabad, akkor szóval, hogyha kétszer többször deaktiválódom, akkor vibe. Igen, akkor vibe. Igen. Van ez a rangerekkel bíznak magunkat. Szeretnél, veszek neked helyes írási kézikönyvre. Vár, igazából nem is tudom, egy kis magyar kis okos. Beírtaszok magyar tanfolyamra. Mi? Kétszer többször. Nagyon fáradt. Na jó, oké, figyelj, akkor elmondom gyorsan, még egyszer mi lesz. Szóval... Hát próbáljam már meg ezt a szart, basszátok meg. Tudod közben is mondani. Ez most úgy sem fáj. Most akkor maradjunk ennél. De nem tudod megcsinálni, Alex, 3 másodperc alatt, geci. Nem fogja beadni ez a laggós szar, érted? Dehogy nem. Nem adj. Fogd meg a sörre. Jó. Oké. Hajrá.
utána megpróbáljuk rendesen. Persze. Hajrá. Nem van ez, lesznek bajok, már a mobot sem bírom megütni. Hát, megy hotra. Actually, smart. Jó, van neki bal oldalú. Mész háromra, nem három? Ja, tényleg, én nem bevett. Egy egyből lőjük. Lőjetünk, nem kell várni. És pont azon a helyen deaktivált, ahol nem... Jó, de... Lőheted, Alex. Megvan. Jop. És... Hallod, deaktiváltam, és utána tette rá a Mátéra. Igen. De ezt mondom, ezt mondom. Elindul az animáció, onnantól kezdve rá fogja rakni Mátéra. Tehát már az animáció... Nem indult el ez a geci. Levoztál, és rá egy másodpercet tette rá. Amikor már itt vergődött, mint valami partizát egy kezdi. Mert az animáció már volt. Oh shit. Ezért van 3 másodperc, és ezért rakja rá folyamat nálam is. Ezért marad RNG az egész. Marad az RNG. Let's go. Amúgy nem értem, mert a Bulbiba belesebeztem, amiben az áron volt, és csak úgy random kézelt pukkadt. Jó, konkrétan igazából marad minden most ugyanúgy, hadd szóljon. Amúgy, Kati, várjál. Hajnalra csak meg lesz. Várj, de hogy figyelj. Ugye neked az exotika TV-nit úgy iszol, bármilyen heavy tudsz betenni. Beteszel egy sticky gránátos gránátvetőt. Kilősz egyet a földre, és amikor tenni rá a bubit, akkor megállsz a sticky gránátot. És akkor ledurrantod magad. Mert nem. Közben boss is lő. De hogy lőm vele, hogy a bubit az ember. És akkor hiába nálad van a bogyó, a sticky az fel fog robbanni, és már pedig ez a tiéd, szóval a te damage-ed, szóval leszedi rólad ezt a szart. De néha belelövök a bubiba, és a full crit-es 1700 damage-eket se izéli. Haladjunk, mert már leraktam az anarchiaimet. Akkor sem. Jó, van, na. Mi? Te kivel beszélgetsz? Nem hozzátok. Nem? Aha, tudja, hogy úgy hozzánk beszél, csak letagadja, hogy nehogy hülyének nézzük. Nyilván. 5 perces dilijjel. Egy, kettő. Hú, nincs fasz. Mehet egyből. Viszem a te bogyódat, mert hamarabb kilőtted. Ne blokkolj, geci! Még ezt a hanyasok? Egy, kettő. Kettő, három. Abban még beragadtam. És deaktiváltam. Wipe. Wipe. Miért? Ha megvárjuk, mert megdöglik. Nem kell wipe-olni. Ja. Elsőre, jó. Hát. Ja.
Mennyi volt? 3? 2? 2. 2, 2, 2. Hogy fel a pirosodat? Jó, és megint deaktiváltam. Hallod? Vesző megint. Hogy? Felvettem és deaktiváltam. Hát akkor a web az meg. Beraktam. 3, 5. Hogy a faszomba deaktiválta? 30 másodperc. Jó. Most akkor viszont el kell húznunk az elejét. Nem kicsit. Egy. Kettő. Három. Tíz másodperc. Négy. Öt. Hat. Lőd ki, lőd ki, lőd ki. De te miért nem lövöd a izédet, Máté, bazd meg? Mert én nem ki kell vennem az operátort. De ember, vagy levájpul, vagy nem. Tehát a bogyónak még van 10 másodperce, amíg ott van a földön. De ha nem lőjük ki, akkor meg levájpul. Jó, vágom én. Csak... Nem, kurvára nem vágod. Csak azt hittem, hogy lövöttél. Hát szóltál, hogy lőjem. Azt hittem lövöd, mert ott futottál körülötte. Mert mi az anyádért ne futnék körülötte, ha én vagyok a szupresszor, bazd meg. Mármint a láb. Ha esetleg megint így megdöglenél, nem vedd fel az operátort utána. Igen. Majd csak akkor, amikor izé... Amikor már megint elindult a boss. Szóval egyből ne vedd vissza. Zsa. Zsa. Egyszer be tudjuk játszani, de jó lenne, nem a legelején játszanánk be. Hát, jó. Legalább addig is próbálgatjuk. Hát jó, most még próbálgathatjuk, persze csak azért majd később végben. Hát persze. Négyet. Négy. Hát nem várjuk meg, nem? De valóban, az Alexét meg kéne várni. Nem baj, jó van az így. Ja jó, oké. Oké. Elfelejtettem, hogy nem várunk rá. És deaktiváltam. Engem meg megbasznak, amíg beteszem. Ez a kibaszott RNG, az meg az egyszerűen nem akar nekem. Igen. Megöttél? Mhm. Baszta, mert a többiek mennek. Lehárm emberezzük. Na, többiek. Veled. Összesen vagyunk hát hárman. Alex. Most már négyen. Ja. Tetszett ez a honnan, lehárm. Lehárm emberezzük, ok, hajrá. Akkor tudom mit? Menjünk Alex, csak kettő men Atrax. Én vagyok az, aki megy. Oh, és már megcsináltuk. És már megcsináltuk. Hát ja, konkrétan lekerüsztétek a písám, szólja. De ja. Amíg én kim voltam mostóban. Teszteljük le, azt megölteni. Papa? A kúb zsakomb. Ja, dobjon neki még egy próbát, ezt nem takarodok ide, jó. Zsáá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 á
Amúgy Jani, nem ajánlom, hogy menj kompozni most. Amikor ilyen állapotban vannak a szerverek. Milyen állapotban? Brutális ellag van minden. Teleportálnak a mobokba, az meg konstans egyes izéd van. Tehát... Igen. És akkor PvP-be azt nem tettek, is. Mert én előtte mentem, és hú, jó volt az egész. Mikor előbb? Négy közül. Hát, rágókád. Hanyasra mész? Én tök mindegy. Nem gyerek a kettesre akkor. Mondtam, látod? Engem beaktivált. Jövök, Máté. Jött ki. Au, au, au. Vedd át. 8-nál szólj. 8. Let's go! Így nem kellett izé revive. Jaja. Nyaj. Na még 10 szök. Mindenki krimzon az ügyetik. Nincs. 3, 2, 1. Mindenéd majd lelökött a getiba. Kutványád! Á? Hát faszom. Nem hiszem el ezt a szarken egy gyászgetit. Kibaszott 3-4-re megy bazog, ahol a másik oldalon van az a szar. Faszom be. Na jó. 5 szakát, reggel jövök.